500 évvel ezelőtt újkor hajnala virrat Angliában. Az évek óta tartó háborúskodás, éhínség és járványok után az első Tudor király, 7. Henrik volt az, aki elhozta a békét és a jólétet. A parasztok helyzete javulásnak indult, és egyre többet tudtak termelni. Fordítsuk meg! A gyapjú iránti kereslet gazdag országgá tette Angliát. A farmok zöme a nagy befolyással bíró szerzetesek tulajdonában lévő kolostorokhoz tartozott. A vallás a mindennapi élet szerves része volt. A kolostorok lakói tehát nem csupán a hitgyakorlást felügyelték, hanem az oktatást és a földművelést is. Mivel a szerzetesek az imádkozásnak szentelték a napjaikat, a földek megművelését bérmunkásokra bízták. Jó lesz! Russ Goodman történész, valamint két régész, Tom Pinfold és Peter Jean időutazásra készül. A Tudor-kori Angliát Sussex nyugati részén fogják életre kelteni, és maguk is földművesként fognak dolgozni. Gyerünk! Jó lesz! A trió feleleveníti a korabeli gazdálkodás módszereit. Próbálnak elkószálni. És a Tudor technológia vívmányait. Elég zajos! Micsoda kíméletlen szerkezet! Megismerkednek a vallással, a szokásokkal és az új korszakot formáló rituálékkal. Az Isten szerelmére, Anglia derűs ország, érezzük jól magunkat! Tartsanak velünk, és ismerjék meg a Tudor kori kolostorok történetét. Az 1500-as években Anglia életében új fejezet kezdődött. A kapitalizmus térhódításával a mezőgazdaság és a korai ipar is átalakult. És bár a hatalom jelentős része továbbra is az állam kezében volt, a gazdálkodás új mederben folytatódott. Mivel a földterületek zöme a kolostorok tulajdonában volt, az egyházi személyekből váltak a legbefolyásosabb tőkések. Ők felügyelték a bérmunkások teljesítményét, a termelés menetét és a kereskedelmet is. Az egyházi birtokok többségén tehát bérmunkások dolgoztak, akik felismerték a feleslegtermelésben rejlő profitszerzés lehetőségét. Rusz épp a havi könyvelésen dolgozik. Azok a 16. századi bérmunkások, akik nagyobb földterületet béreltek maguknak, szép lassan üzletemberekké és üzletasszonyokká avanzsáltak. Persze csak amolyan kora újkori módon. Felismerték a profit jelentőségét, és mindent megtettek azért, hogy több bevételre tegyenek szert. Ez volt az a momentum, amikor az egyszerű farmgazdálkodás egy magasabb szintre lépett, és a bérmunkások immár üzleti fejjel kezdtek gondolkodni. Ám üzlet ide vagy oda, a bérmunkások életét továbbra is a vallásos ünnepek szabályozták. Május van, ami egyet jelent a pünköst közelettével. Ezen a húsvét utáni 7. vasárnapra eső jeles napon a Szentlélek kiáradását ünnepelték, amelynek tiszteletére piacnapot rendeztek. Rusz, Peter és Tom a gyapjú eladásból reméli a legtöbb bevételt, de libát is tenyésztenek. Csak kettő kotlik, a többi had csak mérgesen gágog. De azért lesznek napos libáink. Nagyon remélem. Na jó, akkor engedjük ki a többieket. Rettentő zajosak. Egész jó húsban vannak. Remélem nem szaladnak el. Az anyai ösztönnel nincs baj, nagyon védik a tojásokat. Igen, kicsit félek is tőlük.
Muszáj itt bent megetetni őket, mert nem fogják itt hagyni a tojásokat, hogy kimenjenek a többiekkel. És ha nem esznek, akkor nem lesznek elég erősek, hogy felneveljék a fiókákat. Meglátjuk, hogy ízlik nekik a mai ebéd. A libának a húsát, a tojását és a zsírját is felhasználhatták. Utóbbiból gyógyszer készült. A Tudor korban jó pénzt lehetett keresni a libákkal. És most mi is megpróbáljuk. Közeleg a pünkösdi vásár, ahol remélem mindet megveszik majd. Az 1500-as években nem így nézett ki egy vidéki táj. Akkor még léteztek közös területek, amelyeket bárki szabadon használhatott. Így a farmerek nyugodtan kiterelhették az állatokat a legelőkre. Mivel a birkák mindig a leggyengébb fűből falatoztak, hosszú, tömött gyapjuk nőtt, amelynek következtében jelentősen megnőtt az angol gyapjú iránti kereslet. Mivel a kolostoroknak több mint 20 000 birkája volt, az egyháznak kulcs szerepe volt a gyapjú kereskedelemben. Miután a farmerek májusban leterelték a juhokat a hegyi legelőkről, kezdetét vette a birka nyírás, majd pedig a gyapjú feldolgozása. Claire King jól ért az állatok tereléséhez. Ezúttal Peteréknek is ő segít, és a teréléshez saját készítésű juhászkampót használ. Ide lehet betenni a követ? Igen. Amit ki lehet lőni? Igen, mint a csúzliból. És ez elég lesz a tereléshez? Remélhetőleg igen. Ha látjuk, hogy az egyik jószág nem a megfelelő irányba halad, akkor elé lövünk egy kis kődarabot, ami elvileg megijeszti őt annyira, hogy irányt változtasson, és arra menjen, amerre mi akarjuk. Ez nekünk is jó munka lesz. Az biztos. Reménytelen, mindig mellé lövök. A juhászkampónak hála, még azok a pásztorok is megbirkóztak a tereléssel, akik egy egész közösség nyáját legeltették. Ez jobb volt? Igen, jobb volt. Hú! A juhok összeterelése azonban nem könnyű feladat. Ruth, Tom és Peter egyedül nem birkózna meg a nyájjal. Ezért Hugh Emerson és a kutyája Bess is segíteni fog nekik. A nyáj általában ösztönösen együtt marad. Értem. És ez valamelyest megkönnyíti a kutya dolgát, akinek 3 utasítást kell tudnia. Balra, jobbra és állj. Ez utóbbi a legfontosabb. És tényleg ennyi az egész? Igen. Ha megfelelően irányítjuk a kutyát, akkor bízhatunk abban, hogy együtt tartja a nyájat. Gyerünk, Bess! Indulj! Futás! Tereld őket! Bess igazi terelőkutya. Egy szakállas koli. Bess, erre! Gyere ide! A szakállas koli is kót eredetű juhászkutya. Hogy leszegi a fejét? Ügyesen terel. Igen. Jól van, Bessi? Egész jól együtt van a nyáj. Bess, ide hozzám! Jól van, most már mehetsz. Futás! Ez a kutya aranyat ér. A legelőtt elhagyva Toméknak a farm felé kell terelni a nyájat. Elkószálnak. Jön a lövés. Ó. Ez semmit sem ért. Hé, birkák! Jól van, na azért. Egész okosak, felfogták, hogy arra kell tovább menniük. A juhászok nagyon vigyáztak a juhok egészségére. Egy-egy járványba ugyanis akár az állomány harmada is belepusztulhatott. Vigyázz rájuk! Megint elkószálnak! Hékás! Ez a juhászkampó hasznos dolog. A kövek tényleg megállítják a juhokat. Ez csúcs. Na, kiszúrták a zöld füvet? Igen. A farmra visszaérvén kezdődhetnek a nyírás előkészületei. A gyapjú rendkívül értékes áruciknek számított, ezért fontos volt, hogy a juhokat megfelelően nyírják meg.
A nyírás előtt azonban még egy gyors fürdő is várt az állatokra, és ez most is így van. Ki megy be először a vízbe, én vagy ő? A birkákat általában egyszerűen megúsztatták a farmon lévő tóban. De ez a tó túl sekély, ezért a juhokat meg kell mosdatni. Jól viseli. Kész van már? Nincs. Ez nem is olyan könnyű. Fontos, hogy alaposan megtisztítsuk, nem csak a gyapjú minősége miatt, hanem azért is, nehogy kicsorbuljon a nyíróolló. A dolgok nem a terv szerint haladnak. Menekül előlünk. Visszajön. Peter próbálja terelgetni. Végre. Megvan az újabb áldozat. Na gyere. Gyere szépen. Meglátod, nem olyan vészes az a fürdés. Gyere na. Gyere. Na végre. Ez is megvan. Mi történt akkor, ha nem tudták megtisztítani a gyapját? Ha nagyon befécesedett, akkor azt nem lehet eladni. Hiába nyírták le. Eddig jók vagyunk. Minél tisztább a gyapjú, annál nagyobb a bevétel. Pontosan. Ez kész. Engedjük ki. Azt hittem fehérebbnek kell lennie. Tudom, hogy elég piszkosnak tűnik, de így már jó lesz. Legalábbis nagyon remélem, hogy egy kis felszíni kosz nem számít. Kezdünk belejönni, azt hiszem. Csak az egyikkel gyűlt meg a bajunk. Ügyesek voltunk, és jól is szórakoztunk. Miután a birkák gyapja teljesen megszáradt, megnyírják őket. De hideg van a mindenit. A Tudor-kori Angliában a vallás az élet minden szegmensére hatással volt, és az emberek olyankor is Istenhez fordultak segítségért, ha megromlott az egészségük. És bár az egyház tanításai szerint az ilyen-olyan nyavaják esetében a szentekhez kellett fohászkodni, a gyógyulni vágyók más módszereket is alkalmaztak. Ha megbetegedtek, természetes szerekkel kúrálták magukat. Sajnos igencsak meghűltem, és eléggé fáj a torkom. Úgyhogy muszáj orvosságot készítenem. És mi másból kotyvaszthatnék valamit, mint a kerti növényekből. Van itt földi borostyán. Ennek állítólag igen egészséges a levele, és a benne lévő anyagok erősítik az immunrendszert. Magas C-vitamin tartalmának hála a borostyán segít a gyógyulásban. Érdekes dolog, hogy bár a földi borostyán gyomnövény, mégis gyógyhatású. Peter mézet ad a pépesített levelekhez. A Tudor-korban elsősorban a mézet használták édesítésre, hiszen a cukor nagyon drága volt. Jól van. Ehhez már csak egy kis forró víz kell. Akkor egészségemre. Mert ami nem öl meg... Ennek egész jó íze van. Remélem ez majd meggyógyít. De pihenni nincs időm. Vár a munka. A Tudor-korban nem csak a gyapjuk miatt tenyésztettek juhokat, hanem a tejük miatt is, amelyből sajtot készítettek. Most Ruth is megpróbálkozik ezzel, bízva abban, hogy a sajtot majd eladhatja a piacon. A középkorban bevett szokás volt a juhtejből sajtot készíteni. Ám az 1500-as években, amikor már több tehenet tartottak, az asszonyok inkább tehéntejből csinálták a sajtot. És mivel a tehén több tejet ad, több sajtot lehetett készíteni.
Szóval a farmok nagy részén tehéntejből készült a sajt. De a kolostorok birtokain más volt a helyzet, hiszen az egyháznak sok birkája volt, vagyis a bérmunkások jutejben sem szenvedtek hiányt. A birkákat minden nap megfejték, márpedig azt a sok tejet kár lett volna kidobni, hiszen értékes volt. De persze annyi tejet képtelenség lett volna meginni, úgyhogy sajtot készítettek belőle, hogy ne vesszen kárba. És most én is ezt fogom tenni, legalábbis megpróbálom. Nehogy belelépj a vödörbe. Kész vagy? A gyapjú minőségéhez nagyban hozzájárul a nyírás módja is. Peter most egy speciális Tudor-kori nyírópadot ácsol, amely, ha minden jól megy, jelentősen megkönnyíti majd a nyírók munkáját. Méghozzá úgy, hogy közben az állatnak is kényelmes fekvést biztosít. A végeredmény nagyjából így fog kinézni. Egy palack formájú tákolmányt kell elképzelni, amelynek a közepén gerendák vannak. A birka tulajdonképpen azokon fog feküdni. És mivel így nem a földön lesz, nem fog bepiszkolódni a gyapja. Itt a középső részen lesz a birka. Most csinálom a munka talán legnehezebb részét, vagyis a szerkezet külső vázát. Ahhoz ugyanis íves fadarabok kellenek. Én most két mogyorófa vesszőt fogok meghajlítani, méghozzá gőzöléssel. Még sosem csináltam ilyet. Peter először kiássa a fa gőzöléséhez szükséges gödröt. Tudom, ez most olyan, mintha sírt ásnék. De pont ilyen gödörre van szükségem. A gödörben rakott tűz felmelegíti majd a köveket. A köveket befedem majd vizes szalma és fű keverékével, és abba fogom beledugni azt a két ágat, amit szeretnék meghajlítani. A kövekből kiáramló hő hatására a nedves szalma elkezd párologni, és a forró gőztől átnedvesedett fát remélhetőleg könnyebb lesz majd meghajlítani. A tűznek építettem egy kis kéményszerűséget, amibe tölgyfaforgácsot teszek, és körbe rakom kisebb ágakkal. Az ágakat neki döntöm ennek a septében eszkábált kéménynek, mert akkor fölfelé terelik majd a kiáramló hőt. Ez jobban megy, mint gondoltam. A Tudor-kori farmoknak fontos részét képezte a tejgazdaság, amelyben a nők dolgoztak. Az ott készült sajtok eladásából befolyó bevétel is a ház asszonyáé lett. Russ most újjáéleszti a régi hagyományt. A szomszéd helyiségben felmelegítettem a tejet. Most már nagyjából megfelelő hőmérsékletű, úgyhogy szépen átöntöm ezekbe a fatálakba. Erre azért van szükség, mert a fa jól tartja a hőt, így a tej lassabban hűl ki. Márpedig nekem pont erre van szükségem. Rúz oltóanyagot ad a tejhez. A bárány gyomrából nyert oltóenzim hatására a tej megalvad, és elkülönül egymástól az alvadék, illetve a savó. Most már nincs más dolgom, mint várni. És ha valóban megfelelő hőmérsékletűre melegítettem a tejet, akkor úgy másfél óra múlva elválik egymástól az alvadék és a savó. A Tudor-kori tejgazdaságok épületét úgy alakították ki, hogy még a nyári hónapokban is állandó legyen a belső hőmérsékletük. A tejgazdaság a farmház északi részén volt, így a főépület mindig árnyékot vetett rá. Nézzék az ablakokat! Amint látják, elegendő fény szűrődik át rajtuk. De az elhelyezkedésük miatt folyamatos kereszthuzatot biztosítanak, ami azért jó, mert így mindig jár a levegő. A másik dolog pedig a padló, amit porózus csempével burkoltak, mert így jobban megtartja a vizet. És hogy erre miért volt szükség, mindjárt meglátják. Jól van, mehet a víz!
A víz befolyik a köveken lévő apró repedésekbe és lyukakba, és csak lassan, fokozatosan párolog el. Az elpárolgó víz lehűti a szobát. A kereszthúzat kiviszi a nedves, de még kissé felmelegedett levegőt, és a folyamat kezdődhet előről. Mindennek hála, a helyiségben többé-kevésbé állandó a hőmérséklet. Itt mindig 5-6 fok van, függetlenül attól, hogy épp milyen idő van odakint. Jó ég! Elképesztő meleg árad ki innen. Most már minden készen áll a fagőzölésére. Remélem, sikerül, és nem felgyújtani fogom az ágakat. Peter meleg vizet önt a szalmára, nehogy meggyulladjon. Mehet! A forró köveken lévő szalma gőzölögni kezd. Ez az. Oké. Gyorsan kell dolgoznom. Már is látszik, ahogy gőzölög. Olyan, mintha valamiféle miniatűr pokol lenne előttem. Alakul, szépen alakul. De nem akarom elkiabálni. Mint tudjuk, a tűznek három dolog kell, hogy égjen. Megfelelő hőmérséklet, ami itt megvan. Tüzelőanyag, ami szintén megvan. És oxigén, amiből viszont ez a tűz nem kap sokat. A 9. századi angol szászok által kifejlesztett gőzölési technikával a Tudorok fegyvereket, hajókat és szerszámokat készítettek. Gyorsan kell dolgoznom, mert már megvan a gőz, ami kell nekem. De ha a szalmában lévő összes nedvesség távozik, akkor már nem lesz gőz, és akkor nem fogom tudni meghajlítani a fát. A fadarabokat 2 órán át kell gőzölni ahhoz, hogy elérjék a hajlításhoz szükséges hőmérsékletet. Ezt óvatosan leveszem, nagyszerű. Rusz fél napja pihenteti a tejet, amely mostanra átalakult. Nagyon elégedett vagyok, remek. Most jöhet a munka folyamat következő része, vagyis a savó és a megalvadt tej szétválasztása. Látják ezt a halványsárgás folyékony anyagot? Na, az a savó. Szépen átkeverem az egészet. Manapság már speciális keverőt használnak, de az 1500-as években ezt is kézzel csinálták az asszonyok, és most én is azzal fogom. Rusz átteszi az aludt tejet egy másik tálba, hogy lecsöpögtesse. Ezt az egészet rárakom az állványra, és már lehet is látni, amint a savó elkezd kicsöpögni alul. Rusz csak akkor ízesítheti meg a sajtot, ha már az összes savó lecsöpögött. Nagyon remélem, hogy elég ideig gőzöltem a fát. Bár még mindig elég meleg van odabent. Legalábbis a kiáramló gőzből arra következtetek. Ezt most ide rakom. Igen, ez lesz az. Még mindig nagyon forró. Meg is van a nyírópad két oldala. Nagyszerű. Tom gondosan felkészül a nyírásra, és egy Tudor-kori elsősegély kencét is kikever. Ez tulajdonképpen egy kenőcs lesz, a féle fertőtlenítő, amire akkor lehet szükségünk, ha véletlenül megvágjuk az állat bőrét. Ha nem kennénk be ezzel, akkor könnyen elfertőződhetne a seb. A birkanyírók általában kátrányt használnak erre a célra, de ez a készítmény jóval olcsóbb. Pofon egyszerű kikeverni. Itt is van a recept. Csak 4 hozzávalóra van szükségem. Az első az egértövis, amit épp most aprítok fel. Aztán kell még birkafagyú, sós víz és vizelet. Jól van. Az egértövissel mindjárt megvagyok. Az egértövis nem csak sebre jó, hanem másnaposságra és különféle bőrpanaszokra is. A kenőcs elkészítéséhez vizeletre is szükség van.
Ha az ember 2-3 hétig a levegőn hagyja a vizeletet, akkor idővel kiválik belőle az ammónia, ami fertőtlenít és gyorsítja a gyógyulást. Még egy keverés, és már kész is van. Érdekes, hogy bár ez a kence valóban hatékony, a középkorban még senki sem tudta, hogy ez miért van így. Ennek ellenére hittek benne, hogy segít. Hűlés közben a keverék besűrűsödik. Az én vizeletem van benne. Remélem beválik. Ebből már minden nedvességet kipréseltem, úgyhogy ha minden igaz, ez azt jelenti, hogy elkészült, és kivehetem a ruhából. Lássuk. Vajon milyen lett? Most pedig kezdődhet az érlelés folyamata. Meg kell várni, hogy a sótól kéreg keletkezzen a felszínén. Mostantól kezdve minden nap megsózom. Holnap aztán elkészítem a következő sajtkorongot. És ez így megy majd, mindaddig, amíg van tej. Május 19-e van. Szent Dunstan napja, vagyis eljött a tavaszi nagytakarítás ideje. Rose egértövisből készített seprűt, abból a növényből, amelyet Tom a kenőcshöz használt. Ez a seprű tényleg jól seper, még a kövek közötti résből is kiviszi a piszkot. Kár, hogy nem hosszabb a nyele. Úgy jobb lenne vele dolgozni. A libák szépen híznak, de a tojásokkal nincs minden rendben. A két tojó már több mint egy hónapja kotlik a tojásokon, de fiókáknak se híre se hamva. Ez azért szomorú, mert ha nincsenek fiókák, akkor nem tudjuk növelni az állományunkat. Pedig jó lett volna. Persze tudom, hogy ez még nem a világ vége, de az biztos, hogy így kevesebb pénzt fogunk keresni. Márpedig a libákat azért tartjuk, hogy eladjuk őket. De úgy tűnik, csak a már meglévőkkel üzletelhetünk. Szerencsére jó hírek is vannak. A birkák gyapja mostanra megszáradt, úgyhogy kezdődhet a nyírás. A Tudor-kori Anglia egyes részein a csillagok és a hold állása is befolyásolta a nyírás időpontját. Jól van, szépek vagytok. Fussatok csak. Az időzítés most is fontos. Ha túl korán kezdik a nyírást, a birkák megfagyhatnak. Ha túl későn, félő, hogy a férgek beeszik magukat az állat gyapjába. Nem lesz könnyű. Rakjuk össze a nyírópadot. A Tudor-kori padot. Igen, azt. Elég jó lett. Minden méret stimmel. Peter és Tom profi segítséget kap a nyíráshoz. Ez az. Jól van. Jól van. Hozhatjuk őket. Ed Noble és Doug Wingfield mindent tud a birka nyírásról. Fogd a fejénél. Fogom. Akkor 1, 2, 3. Lerakhatjuk. Ahogy látom, nagyon szép és dús a gyapja. Remélem, a nyírópad is elég jó lett. Az egyházi birtokokon tartott birkákról először a legértékesebb gyapjú részt nyírják le. Ezzel az oldalával kezdjük, és csak a középső részt nyírjuk le. A fejé és a hasi rész már nem a mi dolgunk. Ezt követően az állat maradék gyapját is lenyírták. Tom először segédkezik birkanyíráson. Mivel jobbkezes vagy, a bal kezeddel kell kifeszítened a birka bőrét, nehogy véletlenül megvágd. Ne feledd, az a cél, hogy egy mozdulattal levágd a gyapjút, és hogy a lehető legkevesebb maradjon az állaton. Itt könnyen lejön. Igen. Egész simán megy. Ha a jó szögben tartod az ollót, akkor szinte siklik a bőrön.
Ügyes vagy. Így elég? Egy kicsit többet is vághatsz. Nem az a cél, hogy teljesen megkopasszuk az állatot, de ennél jobban is megnyírhatod. De egyébként nagyon jól csinálod. De komolyan. Hoppá! Véletlenül megvágtam. Gyorsan bekenem a sebet a varázskenőccsel, nehogy elfertőződjön, vagy ilyesmi. Jól csinálod. Ez az oldal megvan, fordítsuk meg. Jó, próbáljuk meg. Csináljuk, mert még le kell nyírni a másik oldalát is. Szóval, te fogod a lábát, én pedig itt a fejét, és akkor háromra, egy, kettő, három, és fordítsuk. Nagyon élénk. Igen. A nyírópad kialakításának köszönhetően a nyíróknak nem kell órákon át görnyedniük, hanem viszonylag kényelmes testhelyzetben dolgozhatnak. Tulajdonképpen ez egész kényelmes. Ügyes munka. Strapabíró darab. Nézd, milyen könnyen lejön. Mivel a nyírás több részletben zajlott, könnyű volt elkülöníteni egymástól a jó minőségű és a silányabb gyapjút. Meg is van. Jó kislány. Jöhet a következő. Jöjjön. A Tudor korban még nem juhfajták, hanem minőség szerint árulták a gyapjút. A szín, a hosszúság és a tömörség egyaránt számított, és Claire segítségével most Rusz is ezek alapján osztályoz. Ha a nyírók nem végeznek elég jó munkát, akkor a gyapjú nem lesz elég tiszta és befilcesedhet. Mint ez itt? Igen, és ez nem is olyan értékes, okosabb kidobni. Kérésed parancs! A gyapjúkereskedők igencsak válogatósak voltak, így azok a bérmunkások, akik nem hozták a megfelelő minőséget, sokkal nehezebben tudták eladni a gyapjút, mint azok, akik közvetlenül a kolostoroknak dolgoztak. Miért volt az, hogy a kolostorok által áruba bocsájtott gyapjúnak jobb híre volt, mint a többinek? Mert úgy is volt, de csak azért, mert a kolostoroknak elég pénze volt ahhoz, hogy sok birkájuk legyen. Ráadásul mindet a lehető legjobb körülmények között tartották, így a gyapjú is jó minőségű lett. Szóval, ha mi el akarjuk adni a gyapjút a szerzeteseknek, akkor csak a legjobb minőségűvel érdemes próbálkozni. A lenyírt gyapjút lemérik, majd az eredményt gondosan feljegyzik. Ezt kicsit errébb húzom. Ez az oldal még mindig nehezebb, mint a másik. Most jó? Mert nekem úgy tűnik, hogy egyformák. Tehát ez kicsit több, mint 20 font. Vagyis 9 kiló, nem is rossz. Sőt, jó. Főleg, hogy csak 10 birkát nyírtunk meg. Abból a gyapjúból, amit nem lehet eladni, Rusz először fonalat készít. Miután Rusz és Claire kiválogatta a gyapjút, Tom és Peter elviszi azt a kolostorba. Mivel a szerzetesektől csak a legjobb kalmárok vásárolnak, Tomék is jó pénzt kereshetnek az eladással. Hetedik Henrik uralkodása alatt a font értéke csökkent. Az angol termékek olcsóbbá váltak, és nőtt az irántuk való kereslet. A gyapjú értékes árucik volt, és a kereskedők busásan meggazdagodtak belőle. Az angliai körülményeknek hála, a Szigetországban nevelt juhok gyapja sokkal jobb minőségű volt, mint az Európában tenyésztett társaiknak. James Clark professzor és Richard Martin gyapjú szakértő felméri a Tomék által hozott gyapjút, és ha elég jó minőségűnek találják, meg is veszik. Mit gondoltok a gyapjúról? Erősnek tűz, úgyhogy azt mondom, kiváló. De a viccet félretéve, amikor rápillantunk egy ehhez hasonló gyapjú kupacra és megfogdossuk a köteget, akkor elsősorban azt figyeljük, hogy milyen a színe és mennyire jó a tapintása. Ezek a dolgok mind-mind árulkodnak a minőségről. Aztán, ha egy összesodort darabot ketté tépünk és jellegzetes pattanó hangot hallunk, az szintén a jó minőség jele.
Mi a következő lépés? A kolostorok természetesen mindig a saját érdekeiket tartották szem előtt, és bár szíves örömest együttműködtek a bérmunkásaikkal, csak akkor támogatták őket, ha ezt jövedelmezőnek látták. Vagyis akkor, ha az adott bérmunkás jó minőségű gyapjút vitt nekik. Mert ezt a gyapjút aztán jó áron tudták eladni a kereskedőknek, és így aztán szép bevételre tettek szert. És ha a gyapjú nem volt elég jó, nem vették meg? Nem. A gyapjú árának ingadozása miatt a farmerek gyakran elodázták az eladást, hogy a lehető legtöbb pénzt keressék. Ha sikerül megállapodni, akkor már ma este pénzütheti a markunkat? Ne reménykedj. Sok időbe telt, mire a szerzetesek megegyeztek a közvetítővel, és mire az illető alkut kötött a kereskedővel. A kereskedő csak ezt követően kezdte el árulni a portékát, és csak akkor fizetett a közvetítőnek, miután eladta a gyapjút. A közvetítő csak ezután fizetett a szerzeteseknek, akik végül kifizették a farmert. A következő kérdés az, hogy megveszitek-e a gyapjút? Egyelőre csak annyit tudok mondani, hogy átvesszük a szállítmányt, és még átnézzük. Nem számoltam azzal, hogy üres kézzel megyünk haza. Még bármi lehet, csak higgyetek. Az fontos. Az egyház nem csak a kereskedelembe folyt bele, hanem az átlagember mindennapi életébe is. Ráadásul a főbb ünnepnapokon kötelező volt egyházi felajánlásokat tenni. Közeleg a pünkösd, amelyhez számos szokás és vallásos szertartás kötődik. Mivel úgy tartják, hogy a Szentlélek galamb képében szállt le Jézusra, pünköstkor szokás volt szabadon engedni egy galambot a templomban. Élő madarat nem tudok szerezni, úgyhogy csinálok egyet. Rúz puha sajt és méz keverékével ragasztja fel a tollakat. A tudorkori emberek az egyház előírásai szerint élték az életüket, és a vallásos, illetőleg jeles napok alapján határozták meg a szántás, a vetés, valamint az aratás idejét. Még a találkozóikat is e szerint tartották számon. Nem azt beszélték meg, hogy találkozunk X-edikén kedden, hanem azt, hogy Szent Ágnes másnapján. Kifelé! A közelgő pünkösdi piacra készülődvén Tom és Peter gondosan nevelgeti a libákat. Szerintem ő a gúnár. Ez jó testmozgás. A birkákkal nyugisabb volt. A libák régen a saját lábukon tipegtek el a piacig, ezért valami cipőszerűségre is szükségük volt. Jól van, jól van. Ezek a lábak nem bandukolásra teremtettek, hanem úszásra. A csőr pedig csípésre. Szóval vigyázz! Oké, értékelem, hogy fogod a fejét. A tudorkori farmerek egy része kátrány és homok keverékével kente be a libák lábát. Mások pedig szövetből vagy bőrből készült kis csizmákat használtak. Mit gondolsz? Hát, kételkedsz. Igen, egy cseppet. Megpróbálom szorosabbra húzni. Csak nyugodtan, a liba jól viseli. Teljesen nyugodt. Ez meg is van. Szerintem egész jó lett. Elengedhetem? Igen. Hátrébb állok, nehogy baj legyen. Az egyik lejött. De a másik nem. Igen. Az eddig bírta. Kezdhetjük előről. A Tudorkort megelőzően az angolok nyers gyapjút exportáltak, de az európai konkurencia miatt ez egyre kevésbé volt jövedelmező vállalkozás. Amikor aztán az 1500-as évek Angliájában gombamód elszaporodtak a manufaktúrák, minden megváltozott. A manufaktúrák többsége textilgyártással foglalkozott, és a kiváló minőségű gyapjúnak köszönhetően az angol textil iránt folyamatosan nőtt a kereslet. A 16. század közepén ez az iparág már évi 1,5 millió fontos bevételt hozott az országnak. A gyapjú feldolgozásának első állomása a kártolás, ami egyfajta tisztító eljárás is.
Tehetős farmerként Rose nem a nyers gyapjút kívánja eladni, hanem, ahogy Tudor-kori elődei is tették volna, az abból készült anyagot. Ez már is sokkal jobban néz ki, jóval puhább, mint volt. A kártolás után kezdődhet a fonás. Ez itt egy fonókerék, méghozzá egy igencsak nagy fonókerék. Van, aki igen találóan sétálókeréknek nevezi, mert hogy az ember fonás közben előre-hátra lépegett. Egyszer valaki kiszámolta, hogy egy jó fonó állítólag napi 50 kilométert is megtett ilyen kis lépésekben. De én még nem tartok ott. A fonás a nők mestersége volt, és többnyire azok gyakorolták, akiknek még nem volt családja. Persze a fonók többsége annyit dolgozott, hogy végül pártában is maradt, és vénlányként öregedett meg. Megpörgetem a kereket, aztán hátralépek néhányat, és közben az egyik kezemmel a gyapjút fogom. Amikor az orsóval párhuzamosan tartom a szálat, akkor az sodorja a fonalat. Amikor viszont a tengellyel majdnem derékszögben tartom, és közben újból megpörgetem a kereket, akkor feltekercselem a szálat. Elképesztő, hogy ilyen technológiával készültek akkoriban a textilek. Lenyűgöző, hogy mire voltak képesek az emberek. A fonókerékkel készített fonál a mai fonalak minőségével is vetekszik. A Tudor-kori farmerek életében nem a gyapjú volt az egyetlen fontos exportcikk. 1496-ban 7. Henrik Skócia megtámadását tervezte, és vasfegyverekre is szüksége volt. A gyártást felgyorsítandó egy új kemencetípus a nagyolvasztó használatát szorgalmazta. És bár ennek megépítése költséges volt, a kereskedelmi célokra bányásztató kolostoroknak megérte a befektetést. Ez volt az új technológia, és immár így munkálták meg a vasat. Ez az olvasztó fele akkora, mint azok, amelyeket annó használtak. Jeremy Hodgkinson most megmutatja Toméknak, hogyan is működik. A faszenet és a vasércet az olvasztó tetején lévő nyílásba kell rakni. A faszén, valamint a vasérc aztán szép lassan áthalad a kemencén, és a szén izzásának köszönhetően a vasérc megolvad, végül pedig alul kifolyik. Ezt követően rögtön formába lehet önteni. Fogd csak meg! Elég nehéz. Egy ilyen olvasztóval 12 óránként nagyjából egy darab 3 méteres vasrudat lehet előállítani, amely körülbelül fél tonnát nyom. Ez nagyon nehéz. Tudom, hogy az... Nagyon nehéz. A nagyolvasztóval előállított folyékony vasat könnyebb volt megtisztítani. A kemencében uralkodó forróság eléréséhez fúvókákkal biztosították az oxigénellátást. A fúvókákat vízenergiával működtették. Egy szimpla vízkerékkel juttatták el a vizet a fúvókához, amely aztán levegőt pumpált az olvasztóba. A nagy olvasztóba. Igen, abba. És meddig használtak egy ilyet egy huzamban? Hónapokig? Igen. Általában az aratás után izzították a masinákat, amikor már volt elég szabad munkaerő. Értem. A nagy olvasztó aztán a tél beköszöntéig működött, addig, amíg a vízben nem fagyott. Az elkészült tömböket újból megolvasztották, és megtisztították a maradék szennyeződéstől. A kovácsok ilyen vasdarabokkal dolgoztak, ezekből aztán bármit készíthettek, amire szükség volt. És most én is két ilyen darabot adok nektek. Én ezt kérem, ez sokkal símább. A tiéd viszont vastag. Igen az. Pech. Köszönjük szépen. Nincs mit. Minden jót. Viszlát. Mit csináljunk belőlük? A nagyolvasztókban előállított, jobb minőségű vas számos új lehetőséget hozott, és nagyban hozzájárult az ipari forradalom kirobbanásához. A rohamosan fejlődő textiliparban dolgozók munkáját az 1500-as évek nagy találmánya, a szövőszék könnyítette meg.
A szerzetesek meglátták az invencióban rejlő lehetőséget, és több szövőszéket is vásároltak, amelyeket aztán bérbe adtak az embereknek. Ruth Diane Wooddal találkozik, aki bevezeti őt a szövés rejtelmeibe. Az első feladat a szövőszék előkészítése. Az előállított fonalat rárakjuk a szövőszékre. Az egyes szálak végét a szövőszék túlsó feléhez, a végfához kötözzük, és átvezetjük őket a nyüstök valamelyikén. Ezeket a szálakat nyüst szálnak nevezzük, és a középső részükre két csomót kell kötni, amelyek között hurok keletkezik. Ezen a hurkon kell aztán áthúzni a fonalat, vagyis minden fonálnak át kell mennie egy hurkon. Az első fonálnak az első hurkon kell átmennie. Pontosan. A fonalakat felváltva vezetik át az első, illetve a második nyüstön. Szépen áthúzom a hurkon. Igen. Ehhez aztán sok türelem kell. Miután az összes fonalat áthúzták a hurkokon, egy újabb szerkezeten a fésűn is át kell vezetni. A fésű egyenlő távolságot tart a szálak között. Nagyjából 600 fonallal dolgozunk, és ha nem lenne a fésű, akkor összegubancolódnának, márpedig akkor alig, ha tudnánk folytatni a munkát. Csak egy nagy gubanc lenne. Pontosan, egy kibogozhatatlan gubanc. A fonalszálakat végül a szövőszék előtt lévő gerendához kötik. Megnézem, hogy egyformán feszesek-e. Ennyiből érzed, hogy jó-e? Már igen, van elég tapasztalatom. Elképesztő, hogy milyen gondos munkát igényel a szövés. Elég egyetlen apró hiba, és oda a siker. Ez így van. Ezt követően Diane a fonalak közé helyezi a vetélőt. Ezzel az eszközzel fogják az előző sorokhoz ütögetni a betöltött fonalat. Lenyomod az egyik pedált, így az egyik nyüstön átfűzött fonálsor felemelkedik, a másik pedig alulra kerül. A két fonálsor között pedig rés keletkezik, jól mondom? Igen, nyílásnak hívják. Aha. Azon kell átdugni a fonalat. Az első meg is van, úgyhogy most idehúzom a bordával, és jól lenyomkodom. Aztán pedig megnyomod a másik pedált, amitől a két nyüst helyet cserél. Azok a fonalak, amik eddig felül voltak, most alulra kerülnek. És ez a szövés lényege, igaz? Igaz. Bizonyos szempontból a szövőszék egy végtelenül egyszerű technológia alapján működik. Más szempontból viszont egy rendkívül összetett szerkezetről van szó. Igen, a mai gépek is ezen az elven működnek. Csak azok gyorsabbak. Az elkészült anyagot Ruth elviszi a közeli malomba, hogy megványolja. A kolostorok sok pénzt áldoztak a vízimalmok tökéletesítésére. A Tudor-korban ezek a vízimalmok segítették a ványolást, és ekképpen a modern ruhaipar előfutárai voltak. Ruth-nak David Jones fog segíteni a ványolásban. Szóval a ruhát ványolni kell, de miért? Azért, mert ez a textilígy még túl sérülékeny, túlságosan vékony. Na most a ványolás után az anyag sűrűbbé és sokkal strapabíróbbá válik. És végül olyasmi lesz, mint az én ruhám? Igen, nagyjából. Kalapáccsal fogjuk ütögetni? Igen, de nem mi, hanem a gép. Csak arra kell vigyázni, nehogy beszoruljon a kezünk, mert a két kalapács iszonyú erővel veri az anyagot. Majd ne ijedjen meg, amikor beindítom, mert elég hangos lesz. A különleges masinát vízenergiával bírják mozgásra. Ruth korábban poshatvizeletbe áztatta a ruhákat, hogy az abban lévő ammónium kifehérítse az anyagot. Mehet? Ez az! Ez elég hangos. Milyen kegyetlen ez a gép?
Úgy értem, ezt az anyagot komoly munka volt megszőni, és most meg agyoncsapkodják a kalapácsok. Igen, de a végeredmény szép lesz, azt megígérhetem. A farmerek jó pénzt fizettek a kolostornak, hogy használhassák a malmot. A kolostoroknak dolgozó bérmunkásokat arra kötelezték, hogy a szerzetesek tulajdonában lévő vízimalmot használják. A vízimalmok tehát egyházi monopóliumnak számítottak, és a kolostorok szépen kerestek a malmok után fizetett illetékből. A textil készítés folyamatában sokáig csak a ványoláshoz használtak gépet. A fonó és a szövőgépet a 18. században találták fel. Tényleg egészen más lett. Na hát, most már sokkal tömöttebb az anyag, és bolyhosabb is. Még nem elég hosszú, de azt is megoldjuk. 6 órával később Ruth elkészült a ványolással. A ruhakészítés utolsó állomásának előkészítéséhez Peter feszítő horgokat készít a megolvasztott vasból. Ezt követően Ruth a kampókra függeszti fel a megványolt anyagot. Az anyagot gondosan ráaggatom a kampókra, majd az aljukra nehezéket teszek, hogy az anyag megnyúlhasson. Tisztára olyan, mintha valami kínzásnak vetném alá. A textil készítés folyamatában kulcsfontosságú a nyújtás fázisa. Ha nem nyújtanám ki az anyagot, akkor soha nem lenne teljesen sima és puklis, hullámos lenne a felszíne. Akkor pedig eladni sem tudnám. Szóval a nyújtás tényleg kötelező. Ha az ember legálisan akarja eladni a portékáját, akkor a lehető legtökéletesebb, legstrapabíróbb terméket kell előállítania. Pontosan ez volt az oka annak, hogy a textilek esetében szabály írta elő azt, hogy milyen szélesnek és milyen hosszúnak kell lennie az adott anyagnak ahhoz, hogy megfelelő legyen. Az anyag a kövek súlyától nyúlik meg. Remek, szép, feszes, és mire megszárad, pont négyzet alakja lesz. Pünkösd napja van. A keresztények ilyenkor a Szentlélek kiáradását ünneplik. Ruth, Peter és Tom és a többiek a templomba igyekeznek, hogy szabadon engedjék a Ruth által készített galambot. Szép látvány! Az anyag elkészült. Az ilyen nagy ládányi textilholmi gazdagságról árulkodik, akár csak az a ruha, amit én viselek. Ruth összepakolta a sajtokat, Tom és Peter pedig lábbelit adott a libákra. Irány a pünkösdi piac. Gyertek! Gyertek! Vár minket a piac! A pünkösdi vásár azon ritka alkalmak egyike volt, amikor a kereskedelemre vonatkozó szigorú szabályokat felfüggesztették, és a hétköznapi farmerek is eladhatták portékáikat. Jó lesz tőletek megszabadulni. Szívemből szóltál. Agresszívek. Nagyon. Liba van eladó, ki akar libát? És mi az, ami az övén van? Ezek a tollak? Azok is eladók. A tejtermékeket, úgy is, mint a vajat és a sajtot, sokszor messzire vitték. A Ruth által készített sajtok például az egyik londoni piacon kerülnek majd eladásra. Tom és Peter eladta a libákat, és most körülnéznek a piacon, hogy kitalálják, mit vegyenek. A tudorkori emberek számos újdonsággal találkozhattak az efféle vásárokon, többek között olyan egzotikus fűszerekkel, mint például a fahéj.
Ma már természetes, hogy minden kapható. De régen másként volt. Van egy citrom is. A Tudor korban ez igazi luxusciknek számított, és a többség azt sem tudta, hogyan fogyassza. Az egzotikumokkal kereskedők egyre fontosabb szerephez jutottak. Igen, és nekik hála új ízekkel gazdagodott az angol konyha. Igen. Szia, Ruth! Szia. Sziasztok! Viszik a sajtot? Igen, már csak egy maradt. Nagyszerű, akkor most szórakozhatunk kicsit. Jöhet a tánc. Meg a sör. Meg a zene. És még több sör. Gyerünk! A trióhoz a néprajzkutató Ronald Hutton professzor is csatlakozik. Az 1500-as években a pünkösd egyet jelentett a mulatozással. Ennek két oka is volt. Egyrészt az, hogy a szántás és a vetés már véget ért, vagyis az embereknek nem kellett annyit dolgozni. A másik ok pedig az volt, hogy végre jobb idő volt. Hurrá! Az átlag emberek kis házakban laktak, így a hideg hónapokban nem volt olyan hely, ahol összegyűlhettek volna egy kis vigasságra. Akkoriban csak a templom lett volna erre alkalmas, de a szent hely volt, és nem jöhetett számításba. Érthető, hogy mindenki nagyon örült, amikor meleg lett, és kimehettek a szabadba. A pünkösdi ünnepségnek már a Tudor korban is állandó programja volt a májusfa állítás, amelynek zöld ágai a tavaszt, a természet újjászületését szimbolizálták. És bár a fiatalok hagyományos módon a fa körül táncoltak, a felnőttek már másfajta ritmusra ropták. A Morris tánc megjelenése az 1500-as évekre tehető. Ez egyfajta udvarlási tánc volt, és a vidéki falvakban éppen olyan nagy népszerűségnek örvendett, mint a királyi udvarban. Tánc közben a férfiak azon versenyeztek, hogy melyikük tud magasabbra ugrani, és így módon melyikük érdemes a kiszemelt lány kezére. Milyen modern! Igen, ez nagy újítás volt. A Tudor korban a pünkösd az év egyik legfontosabb ünnepe volt, amikor az emberek végre elfeledkezhettek a problémáikról. Pünköstkor az egyház mindig attól tartott, hogy az alkoholtól mámoros nép eltér a helyes viselkedéstől. Egy idő után persze az egyháziak is rájöttek, hogy miként tudnak előnyt kovácsolni a pünkösdi ünnepségekből, és elkezdtek sört gyártani, így a vásáron minden volt, amire az emberek vágyhattak. Nem sokkal később a mulatságra már belépőt is kellett fizetni, és bár ez az összeg az egyház zsebébe vándorolt, a népet ez egy cseppet sem zavarta. Akkor tulajdonképpen a pünkösd afféle tökéletes ünnepnap volt, amely vallási és gazdasági szempontból is hasznosnak számított. Főleg vallási szempontból, mert a vallás mindenre kihatott. Így igaz, de az embereket ez nem zavarta, sőt, ők úgy érezték, hogy tökéletes társadalomban élnek, amelyben mindennek megvan a maga helye és ideje. Nem csoda, hogy sokan féltek attól, hogy ennek vége szakad, és igazuk is lett, hiszen jött a reformáció. Igen. De legalább kiélvezték, amíg tartott, nem igaz? De igen, Anglia boldog ország volt, kár lett volna nem kiélvezni. Igen. A következő epizódban Peterék megismerkednek az élet ritmusával. A kicsik mehetnek, jöhet a kan, hadd szeresse a kocákat. A korabeli munkákkal. Remélem finom lesz. Ez lenyűgöző. És megünneplik a nyár beköszöntét.